Dracula megunta Erdélyt és világgá ment. Ilyen kacagtató vérszívót még a jó öreg Anglia sem pipált. Leslie Nielsen, Dracula halott és élvezi. Az HBO bemutatja a hónap legjobb vicceit. Köszönöm, igazán nagyon köszönöm mindenkinek, és nagyon meg fogom becsülni, bár igazán pontosan majd csak az aciba fogják tudni megbecsülni, és üzenném a Best Muzic és a Fortitanic uraknak, hogy legközelebb, ha zuhanyoznak, akkor zárják be a hátsó kaput is a kertbe. Mennyi? 30! Az HBO mai műsorán. Ha még nincs HBO-ja, kedvcsinálónak íme áprilisi filmbemutatóink. Vasárnapi szuperfilmek. Mit csinál már megint, miniszter úr? Tobó Kata, Kern András, Koltai Róbert, a miniszter félrelép. Istenkét imádják az óriás kígyókat. Az anakondákkal, ő a védőszentjük. John Boyd, Eric Stoltz, Ice Cube, Anaconda. Ha pofázol, ráfázol. Steven Seagal, Chris Christopherson, Tűz a mélyben. A célja nem a hatalom vagy a pénz, hanem hogy kioltsa az életet. Minden életformát. Bruce Willis, Gary Oldman, Milla Jovovich, az 5. elem. Furcsa párok. Félre a régi szokásokkal. Családi ügyek. A sors kiszámíthatatlan szépsége és keserűsége. Mira Sorvino, 2 film az Oscar-díjas színésznővel. De ez még közel sem minden. Filmek éjjel és nappal, 24 órán keresztül. Keresse a helyi kábel tévét, és fizesse elő az HBO-t. Alig vesszük észre bolygónk parányi lakóit. Számukra azonban egy nap az egész életüket jelentheti. Rovarok, bogarak, csigák és lepkék megindító világa, ahogyan még soha nem láthattuk. Mikrokozmosz. Az HBO mai műsorán.